Kurva anyátok, hol villany? És ez a modlist, ezt nem lehetek? Ezt csak restaurálni török. Mi? Keressétek meg! Itt van valahol a falon. Buzik! A faszomban van a villany. Megvan, Aha, geci. megvan, itt van. Aha. Ó, induljunk meg, vagy nem Na, tudom, hol hogy menjünk hol vagyunk. segítőkre? Valaki Igen, tudja, nem. hogy kell ezt szállni? Viktor, tudod, hogy kell ezt Igen, szállni? igen, igen. Én is tudom. Jó van, tryhard fasztana. Hol már ment a holc? Le kell szedni modot, hogy mindenki ilyen színes ruhája legyen, aztán úgy felöltözni szépen. Félmillió szettekbe. Viktor, ne szivárványos legyen. Viktor, a fia lesz Az lesz szívvel. az egész újra jó röhög. Zombi streameli. Fog jönni meg valahol. Ja, megrendeltetek egyáltalán a Skype-ot? Meg, rendeltünk egy csomó mindent. Ugye nem tudom, fél óra. Majd itt kéne lennie. Új. Ott van, ott jön. Itt van. Itt a Family Frost. Na menjünk. Ott van, végre. Figyelj, figyelj. Ki jött a hídon? Szia, Harry! Ki vagy? Hülye, valami radiés, nem tudom mit vettem ki. Hát mert kivetted az elemet a gyárból. Az okos vagy. Akkor Rassi hív fel a főnöket azonnal. Hát de... Visszatenni már nem lehet, hogy így marad. Na nézzük, az első Halló, van neki puzi? Nem válaszolunk. Geci, ez mi volt? Meghalt az valakit meghalt. Hello! Kurva anyád, de megijedtem. Jó kérdésnek a segluknak olyan a hullája hova lett elráncigálva. Halljátok? Valaki meghalt oda lent. Zsombi meghalt szerintem. Hát jó van. El lett ráncigálva a hullája a geciba, szép most basszák. Gyertek el! Szóval van egy zseblámpája. Itt van nálam. Ami védjük el hozzáját. Itt a Ki az zseblámpa. imposztor? Kell valakinek a zseblámpa? Itt van. Van, mi van? Szerintem ez a izé lesz, a nyaktörő, nem? Valahol erre van a Jó zsombi, van. valahol itt van a zsombi hullája, erre gyertek, valahol erre húztál. Még nem csak arra, hova van? Nem a zsombi, oké, Viktor, mi? Én nem le is útolom. Hol Én az? vagyok. Zsombi, élsz még? Hát nem ő halt meg. Hát ha meghalt valaki, akkor ő. Hát Fixen ő. esküszöm, de mint az ő hangját hallottam volna. Valaki tudja, hogy kell kimenni? Nem. Hol a zsombi hullája? Nem erőt a zseblámpám. Itt egy valami. Hát, te kurva! Menj innen! Menj innen! Bazd meg, lemerült a lámpám, geci. Nekem is leverült. Akkor ki kéne menni. Itt van valami, itt van! De mi hallom gyerekek persze. Kösz! Hol kell kimenni, geci? Ez rákutca. Bazd meg, kergettek a szúnyogok! Nem tudom. Meghaltam. Viktor, hogy a faszomba jön még? Még a Viktor. Hogy kell vált? Itt kell. Hello there. Ott Ja, a be vagyok szarva, bazd meg. Haltam. Na, Parád. végre. Azonnal felveszem. Parádé volt. Ványátokat. Állunk rá a kövéjaira, Viktor? Persze. És melyik oldalra megyünk, Jó. azt szabad kérdeznem. Márcs. Tudja, Másra hogy megyünk. érdekli a gecit, bazd.
Gyere, hát most meg... Más- Gyere, most meg Van valami flashlightunk vagy valami? Elvesztettük az Nem. összeset. Akkor jó. nincs semmi. Hát segíted eső, vagy mi? Jó creature. Itt van egyben valami állat. Nem legyek. De erre elszaladt valami. Jó. Zombi hullájával elszaladtak. Ha itt van, Az Manticoil. Hol van? De ezek nem csinálnak semmit. Most megölnek, nem? Azok van. A zseblámpa nélkül egy buli lesz. Ez kurva jó lett. Elszemelhet egyből. Geci, hát hülyes, semmit nem látni. Jó, Simonnak van egy lámpáját. Bazd meg itt a backroom. Backrooms, bazd meg. És ez mire jó? Mire jó? Semmire. Rákutsz. Ahogy itt álltam, hogy távirányítót. Megyek a másik irányba. Gyere ide zombi. Mi van? Kikapcsollott a köcsög. Várjál, valakinek van. Várjál. Hoztam egy csavart, gyerekek. Megvan a loot. Az jó, vidd ki, dob le és gyere vissza. Hát gyere, kivitt. Az mi a geci? Itt egy Ah, fire, emergency itt egy fire exit-ja. Ja. Ez mi a fasz csinálsz? Bogárka nem támad meg, csak hogyha lootolsz a közelébe, vagy folyton ráfutsz. Valami Igen, nyikorog, mi nyikorog? Senki nem Get a mondta. fire. Simon, miért nem világítasz? Hol vagy? Ki, Rassi? Van itt valami? Semmit nem látok, bazd meg. Ott menjünk a világoshoz. Ha itt vagy. Hol van nekünk a marékot? Simon geci, úgy elmegyünk, és soha nem jövünk. Hát igen, most keresem visszaütöt. Hát akkor ne, arra menjünk, rossz fel megyünk, most erre. Bó. Ki anyád? Jó gyerekek, én át fogom magam bőgni. Van, hogy rámugrik. The Beehive? Amit csak legyek. Azt, ami van lenyomva a villany? Object, hülye vagy? Mi a fasz? De elvileg csuri van ez a hely. Vagy van, mert ezt kell megnyitni? Ja, így. Él. Joda él. Jolika meghalt? Jolika meghalt? Lehet meghalt Jolika. Jolikától elbúcsúztunk. Geci, az baj. Jaj, geszi, de beszartam. Szóble, de megértem. Én megpróbáltam visszamenni a gyárba, azt elindult ezen, hogy valami engem üldöz. Átadva visszajöttem. Most meghalsz a zombi? Te hoztál ki valami remote-ot? Szerintem ő igen. Hát a Jolika... Vagy a Simon, vagy a zombi biztos Joli az meghalt. biztos meghalt a 100%. Szerintem a zombi ez nem tudom, mert mocorog egy picit, de áramszor meghalt. Majd csak hodát? Joda. Óriás! Hol? Nem hallod, hogy sétálgat? Na. Valahol itt van. Hiszem a hajó mögött van pont, szóval az még Simonnak jó lehet. Ott van. Hol? Amerre nézek. Jó, gyere be, mert viszont az geci jó szeme van. Nem hal, de nagyon jó szeme van. De... Az itt tud minket bántani? Hát ez egy hitel. De nem tud Várj, olyan? valaki van kint.
Ja, ez egy oda, bazd meg. Valaki tud újraéleszteni? Persze. Nem tanultam, bocsi. Nem húzunk minden a gecibe, de azonnal. Melyik hullát meg szabad kérdeznem? Nem tudom. Jól csúnya, lehet, hogy zombi. Ez minek a kulcsa, bazzeg? Ez csak Majd egy kulcs, ajtót tudsz ha vele találunk, nyitni, de... akkor ki lehet megnyitni. Geci. Megöltem érajba, az meg. Geci. Az Erik, én meg azt láttam, hogy azt vissza a hajóhoz, azt úgy ez valami... Hát valami pók jött utánam, meg Simon után, és úgy nem Azt hiszem erre van a gyere. Engem megbaszott a fog. Engem a mélyesképp basztak meg. Hol kell fölmenni? Itt. Ja, itt. Ja, vagy valami... És átnapod. Anyád, mennyi cucc van itt, hülye vagy? Ajtábla. Valamelyiket nyakon baszom. Menjünk már le. Menjünk már le. Ez a fölöttem van. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. De miért baszol fejbe a kurva anyját? Véletlen volt. Geci, megkongatsz, mint a harangot, basszalak. Azt hittem templom vagy, bocs. Oh, passzoba te. Az mi? Ez az Erik, várj már meg, miért eltévedtél? Hol vagy te? Itt vagyok meg. Mi a faszomat hozol? Ez mi a geci a kezedben? Lard Jackson. Milyen eltévedtél? Hát én azt tudom, hol a faszom vagyok. Tudja szállni? Na most kér, akkor Most menni kell venni a... Ablakot hagyjuk meg, bizadjuk le. Melyik fazzal Report to the company building immediately and sell your scrap metal and other goods. Beszóltak, hogy hévpoltról beszél. You can use the terminal to meghallom. the pilot to the company Nem geci, csak ne kapcsolgassátok már a szájba, baszott világítás! Nem örül neki a Zsombi. Geci! Azt hogy ideges. Szálljunk már le ezzel a faszopó bolygón! Jaj, tényleg le kell Most kell. szállni. Az Erik, gyere már ide. Gyere már Erik. Na, már akarja körni az Erik. Csengőt nyomogatj. Akkor jön a eladó. Egy vevő. Menj már oda. Tessék? Nyomd már meg a csengőt, Erik. Téged De. keresnek a pultnál. Jaj, kurva, jártak a te most. Simon a pultnál, téged keresnek. Jó lesz ez, Balázs, nyugi. Ki az? Az Erik halt meg. Idén nem volt visített. Remélem, hogy az maradék rútot elvisz. Nem, melyik volt az? Rassi. Nem én Jó, voltam, a az, szörny az. volt. A szörny volt. Az, halni fogsz innentől. Remélem, vidd már a rútot. Miért viszi? Most jön, na? Jó, hálad Istennek, jó. Akkor ha már itt vagyunk, akkor rendeljük. Most temed. Your hard work is invaluable to the company. Ez tiszta ideg a bátyja. Ki a geci rakta föl a csengőt oda föntre? Hova? Itt van a Ez mi? csengőte. Ja, azt hittem, hogy itt egy csengő, úgy nézett. Anyádat. Húzzuk a picsába. Na, várjál, vásárolj! Halljátok, a Pro Flashlight le van áradva 60%-kal. Akkor vegyél vagy 10. Akkor vegyél vagy 10, geci! Millió mártos akció van. Viktor, vegyél vagy 10. Meg vegyél walkie-talkie. Jött a Family Frost. Jaj, de jó. Viktor. Ez a szám, ez legnagyobb banger, így mondom. Le van árazva a Pro Flashlight, mit csinál a éves simát? Balázs, meghúzza. Viktor! Mi van? Le van A árazva Pro Flashlight vegyed, geci! A Pro Flashlight le van vettem. árazva, erre vettél simát. Jó, mert először azt vettem nyomorék, után vettem 10 Pro-t. Hát ez nagyon jó. 10-et. Ennyire Igen. tele vagyunk? Jó tettel, jó. Nagyon tele vagyunk. Várj már. Megzavartam. De a hasznos dolgokat vennél. Megjöttek, kövény, gyertek! Na, az. Kurva szálltok, seglukök.
Na ez van flashlight, igen. Mit vettél? Zenélni. Hát de ha azt be kéne, akkor Mennyi modolni. pénzünk? Diszkó van. Elment az összes Ja, pénzünk. tévét kapcsolj fel a szájba baszott világítást! Diszkó van, zombi. Anyád van. Nézzük, ezt szegréd. Pörök minden a tévét. Tévé? Menj már arra egy simon, nem tudom pörökni a tévét. Te nyomorék vagy? Nem én vagyok ott. Nem tudom melyik az. Várj, itt a tévé. Csó már le a villanyt! A gyerek Jó lecsorosodtok. volt, simán. Még megy. Verik amúgy a hajón De van? remélem, hát megöltétek. Ja, kajakba az van. Az mi? Mi van, Erik? Ugye el is felejtettem, geci. Én is. Na, ezek egy Ez zseblámpa, kutya? Laci. Mi van, Erik? Mi van? Mit nézel? Csak azt a szarhoz fel állandóan. Túlóra bónuszt is kaptunk, bazd Please meg. refrain from immediate Hülye vagy, akkor add már oda, bazd meg. Meg kell újra tölteni a... Is the entity being aggressive? Ne kapcsolj le a villanyt! Itt, Erik, itt. Ah, én vagyok. Oda. Kapcsolj vissza! Melyik kapcsolja le a világítást? Tehát én voltam. Nálam van egy kulcs. Ez bármit kinyit? Ja, ez mi az? Anyád, Áááá, igaz. Geci, üsd le rólam, hidd a zsombit! Hol a zsombi? Ennyi van innen! Hát üsd le rólam, Geci, valaki üsse le rólam. Meghaltam. Hol a zsombi? Ez baj. Ez baj. Kapcsolj vissza a szájba baszott villany! Ez mi a geci volt? Na milyen jól elindítottam a hajót, a kurva szálltok. A tévé nem működik, Viktor. Mit csinálják vele? Hát kapcsolatba lépsz, apu. Mi a geci ez? Tévé, mert mese van. Hát ez egy mese. Mit nézünk? Valami kutyát, nem? Ez kutya. Ez nem baj, Predator? Te vagy már egy szexuál predátor. Please refrain from immediate self-defense. Egy kőkemény 95, ezért hozhatom ki. Is the entity being aggressive? Itt vár előre. Minél van hozod? Minek hozod a búkot? Hát egy jó hangulat. Ez a geci, ez összes szörnyet oda vonzod. Hát akkor én flippük kit ha meg. Futunk, aztán valami lesz. Ó, a kurva anyád, az simán amúgy ilyen volt. Nagyon beadok Kinyitottam a egyszer. C2-t. Simon itt tévézik. Szörny lesz, ott jobbra, ne menjetek oda. Jó, a kurva anyádat, gyere be azon! Hogy mozgatod? Sokáig, elég sokáig! Sikítottak. Raxi, zárd is be azt a C2-t! Ja, apá. Hát rajta van. Azt elvitte. Jó, a zombit elbúcsúztunk. Zsombi az meghalt? Már éppen most viszik el a hulláját. Nem tudom, piros szeme van, meg olyan a száj. Hát ő nem bánt. Ha egyedül van, akkor nem bánt. Csak ne dobjatok ki semmit a földre, mert ellopja. De menjek át rajta. Pétáját nem fog bántani. Világíts Erik, átsétálok rajta. Ez bánt, bazd meg! Mi bánt? Megveszi a fémet. De nem kéne bántania pedig. Hát ha csak valaki nem hergelte föl, akkor nem kell, hogy bántson. Haló, geci, menj én, veri. Jó, elment, abba hagyta. Jó, menjetek vissza a bogár fele, mert most elment. Hol a Simon amúgy? Jó, marék vagy rassziát, megöl az ember. Simon meghalt a Simon is. Az a meg... Ez összes pénz, amit csináltam, ez lófasz. Hát nem a legtöbbja. Hát nem viszi el a sört. Ja, De Eladtunk hát mindent. mit csinálsz? Spammelt kicsit még a csengőt.
Hoppá, az elvitte. Ennyire nem gondoltam azért. Kár nem viszi el. Egyetem az asztalra raktátok? Nem csak leletted a bosszra? Tegyétek közelebb a lukhoz, bal oldalra.